Sziasztok, srácok! Itt vagyunk itt a haveromban a BMX pályán, ahogy ígértem. Itt van. Most várjatok. Menjél. Már nem megyek. Várjál! Várjál, mert lecsúszottam. Ott fogunk rakni. Jöhetsz! Figyeljetek, addig lecsúsztatom a tabletet. Megyek. Jön már. Miglánc. Jön. Nem szabad amúgy csúnyán beszélni. Papító, nagyon nagyot. Várjál most én! Lefosott egy bogár. Kaja. Basszus. Most se videóz. Akkor várjál, ezt nem megyek. Már lesz egy kis vágás. Na, itt is vagyunk, már le is jöttünk gyors. Beállítsa. Most jó, elvágta. Hallod, Karcsi, nézd! Van egy új pályám. Geci, nézd! Itt így mész, itt úgy ugratsz egyet, itt visszafele, így ugratsz egyet, azt akkor így leérkezsz, azt fel. Semmi. Gyerek az ott megy. Amúgy közben így császok, srácok. Engem ismerhettétek, feliratkozók. Tudom. Na, figyeljetek, geci a gyereket. Már bocsánat. Jön. Bekanyarodik. Akkor most én! Most én, és akkor megmutatom. Lesz egy vágás. Na, itt is van a vágás. Most már ilyen vágást csinálok, lehet. Várjatok! Jön, és akkor... Látjátok, ilyen vágás lesz most már. Jó, megvan, akkor én jövök. Amúgy a 3-as pálya, az a 4-es, az meg az 5-ös. Tudod miért? Na, jön is. Majdnem nekem jött. Jó. És akkor a Levi, ez legyen a vágás, nézd. Na jó, itt vagyunk már megint. Jó, lesz, hagyjad már! Na jó, vágunk még egyet. Itt is vagyunk. Jön a Levi. Szia, batyus, helyzet? Jó, van, és akkor vágás. Én is akarok menni.
Jó, ennyi lett volna ez a videó, tetszik, nyomjatok egy lájkot, és iratkozzatok fel. Sziasztok!